nem tudsz vigyázni? Megnézhetnéd, hova rakod a mancsaidat? Bocs, öregem, de mindig megfelelkezem a hosszú, kiálló szemeidről. Hát mi szél hozott erre? Hát te nem is vetted észre, hogy veszélyben voltál. Veszélyben? Hát persze, te nem tudtad? Te vagy a madarak kedvenc eledele. Jól vigyázz velük, a bőrödet akarják, és soha nem lesz belőled egy pillangó. Pillangó? Az meg micsoda? Na hát, te milyen tudatlan vagy, tehát te soha nem olvastad a könyvek könyvét. Ebben a könyvben az áll, hogy egy szép napon pillangóvá kell válnod. Gyere, megmutatom neked. Nézd, ott repkednek a virágok között. Ó, milyen gyönyörű, csodálatos színeik vannak. Tehát soha nem leszek többé ilyen csupa zöld ruhában. És ráadásul még repülnek is. Természetesen. De hiszen akkor nem kell vonszolnom a lábaimat. Olyan gyors leszek, mint a szél. Egy szempillantás alatt elillanhatok minden beszélről. És olyan szép leszek, hogy mindenki csodálni fog. Még te is, Neil. Na de elég az álmodozásból. Ideje cselekedni. Ne késlekedj. Még ma keresd fel a könyvek könyvét. Még mindent az olvasottak szerint, és belőle is pillangónak. Rendben, futok, ahogy a lábaim indulnak. Gyerekek, nem láttátok a könyvek könyvét? Nem tudjátok hol találni? És a pillangókat lehet, hogy ők tudják, hogy hol vannak. Ott nem láttátok a pillangókat? Ott van! Köszönöm. Longinus végül tehát rátalált az értékes könyvek könyvére. Azon mód elhelyezkedett egy gomba árnyékában, távol a kíváncsi tekintetektől, és belemélyedt a könyv olvasásába. Vajon milyen értékeket rejt számára ez a könyv? Madarak, álmában pillangók. Ha pillangóvá akarsz változni, könnyű dolgod van. Csupán csak gubózz be, és a lábaim, és a szép zöld ruhám, és én, akkor mi lesz velem? Úgy van. A könyv csóvá akar tenni téged. Ne higgy neki. Jaj, mi volt ez? Longinushoz a kígyó szólt, a teremtő ellensége, aki mindenkinél ravaszabb és gonoszabb lény. De végül is igaza van. Sőt, ez olyan, mintha meghalnék. Ó, nem, ez soha. Különben is. Okos vagyok én. Nem vagyok én olyan ostoba, hogy bedőljek ennek a mesének. Majd meglátjátok. Nem tetszik? Azért rázod a fejedet? Jól látod, nem tetszik. Miért? Miért? Talán unalmas? Nem, hanem hogy csak unalmas, hanem lehet kérni valamit. Mit kér? Amit nem tudnék megtenni. Például azt kéri, hogy menj el az olimpiára, és szedd meg az összes aranyat? Nem az. Szerintem azt kéri, hogy mász egy nagy, magas vára fel, mert abban tudok segíteni, megfogom a kezedet, lábadat, és juhuu! Szöcse? Nem, hát akkor mit? Azt kéri, hogy gubózzak be. Gubózzál be! Hát ez nagyon egyszerű, azt így kell! Gyerekek, segítsetek! Hát ez ilyen egyszerű, ennyire egyszerű begubózni. Szia, Neil, képzeld, de tud olvasni. De hogy mit olvas? Jaj, labda. Szöcsek, Mondjál! Szöcsek, ezek a szemeim. Ezek a szemeim! Mondtam, sziasztok! Longinus, örömmel látom, hogy megfelelt
megtelted a könyvek könyvét. És, hogy tetszik? Ugye milyen csodálatos jövőt ígér neked? Csodálatos jövőt! Begubózni és tehetetlen bábbá válni neked csodálatos jövőt. Nem tudom, ki akarhatja ezt magának. És mikor leszek végül pillangó? Ki tudja, meddig kell várnom? De Lambinus! Pillangó leszek, de úgy, ahogy én akarom. Hogyan akarsz máshogy pillangó lenni? Fejlett a tekervényeimben zseniális gondolatot mondott össze az előbb. A dolog el van döntve. Útra fel! Most meg hová mész, és milyen találmányról beszélsz? Elindulok, és mindent megteszek annak érdekében, hogy pillangó legyek. Majd a saját erőmből fogok megszerezni mindent, amire szükségem van. Nem lehet kérdés, hogy elég erős, okos, és nem utolsó sorban, de szép is vagyok. Vékony kobózok, de nevetséges. Így neked lesz nehezebb, kedves Sherlock barátom. Megteheted, a könyv nem kötelez a féltelen. A könyvek könyve nem tudja, mire van szükségem. Nem tudja, hogy mire van szükségem. Honnan is tudjuk már? Lambinus útnak indult. Olyan magabiztossággal és önbizalommal a szemében, amely csak keveseknek van meg. Mi forog a kisernyó fejében? Milyen találmányon gondolkozik? Tényleg jó ötlet és jó megoldások vetették meg a fejében magukat, vagy csak magadsága vakított el? Majd kiderül. Hogy pillangó lesz. Az, amit erről a könyvek könyve írt, nem tetszett neki. Belegondolt abba, hogy el kell veszítenie a bőrét, a lábait, és ráadásul ki mondja meg, hogy a dolog tényleg menni fog. Vilcsiga tanácsai ellenére Lambinus keményen elhatározta, hogy mindent meg fog próbálni, hogy boldoguljon a saját eszközeivel. Egyébként zseniális ötlet született Lambinus fejlett agyában, és tudjátok, mi ez a zseniális ötlet? Nem. Kövessük Lambinuszt, és kiderül. El kell mondani, hogy ő járás közben szüntelenül számol. 1, 2, 1, 2. Így indult el Herkuleshez, Szkarabeuszhoz, hogy semmit se titkoljak el előletek. Herkules a környékasztalos volt, vagy mondjuk inkább, hogy ezermester. Szia, Herkules! Szia, gilisztácska! Több tiszteletet, munkát hoztam. Jó van, és mit termekértem? Hát szeretném, hogy a szárnyakat faragná nekem egy darab fából, olyat, amilyen a pillangóknak van. Mi a csuda? Nem ezt írja a könyvek könyve. Hallgass, kérlek. Tudom, mit beszélek. Gondolkodtam. Okos vagyok. Vettem észre. Na jó, van, ahogy akarod. És mégis, milyenek legyenek ezek a te szárnyak? Hát legyenek szép nagyok, ha lehet legyenek nagyobbak, mint azok ki a pillangóké. Sőt, lehetne mondjuk rajta szivárvány összes színen. Nem, inkább legyen sárga. A sárga az nagyon szép szín. És mondjuk csilloghatna, meg foszforeszkelhatna a sötétben. De ezt már elbízom. Ugye értékről beszélek? Persze, hogy értem. Na, gyere, méretet veszek róla. De kicsi lábaid vannak. Ezek nem lesz könnyű. Szárnyakat szerkeszteni ráadásul fából. Tisztelet, Herkules. Különben is. Az első lábaim egy kicsit nagyobbak, mint a hátsó. Szerkezd
csodálok. Fejles anyám. Hé! Pic-pic! Gyere elő! Húrj egy kis lyukat ezekbe a bárnyakba. Ide akarja beletűnni azokat a csöpp, akarom mondani, lábad. Lambinusz. Lepke akar lenni. Micsoda? Lambinusz, megkerültél? Dehogy is, tudod, te kivel beszélsz? Nem azért, de te nem hallottad? Nem olvastad? Jaj, tudom, te is arról a könyvről beszélsz. Hallottam már róla, viszont hihetetlen, hogy elfelé senki sem ismeri az én zsenialitásomat. Igen, ezzel akartam pont, de mindegy, hagyjuk akkor, hol is kápolnom. Na, majd holnap visszajövök, nem lehet. Itt, meg itt. Miután megfúrta a lyukokat, Pic-pic befejezte a munkát. Erre bátorította Lambinuszt a könyv? Vagy ez a nagy találmány, amit Lambinusz kitalált? Majd meglátjuk. Befejezte a fából készült szárnyakat. Szia, Herkules! Szia Lambinus, jó, hogy jöttél, írd meg. Kész a szárnyadnak a prototípusa, majd még ki kell színezni, lesznek rajta körök, háromszögek, sárga, piros szín, minden csillámból szereztem, foszforeszkáló természetesen. Nem. Mindenával rendezve, majd azt utána még kiegészítem, de gyere, próbáld föl, dugd be oda a lábadat, úgy, oda, dugd be, emeld föl, hogy mozgásba jöjjenek a szárnyai, emeld föl! Egy millimétert sem tudom mozdítani. Használatotlan volt, Herkules, ez a te hibád. Színhibám! Milyen pimasság ez? Nem érteltek arról, hogy nem izmos a lábad, csak a nyelved. Ostoba vagy, elmegyek máshová, nélküled is boldogulok. Tényleg ostoba. Te látod jól a dolgot. Ő volt az ügyetlen, és most téged vádol. Megoldasz te mindent, hiszen te nagyon okos vagy. Na ugye, megmondta. Mit csináljak? Valami jó ötletre lenne szükségem. Valami könnyűt hallok, hogy lássuk csak. Ó, az nem. De nem. Hát, de nem így gondolkodik, hernyócska. Hát valami jó ötletre lenne szükségem. Ó, és mégis mihez? Hát szeretnék szárnyat, mint amilyen a pillangóknak van. Herkules már csinált nekem párból, de azok használhatóak meg voltak, mert hol nevezett. Ó, és akkor most könnyű szárnyakra lenne szükséged, ugye? Igen. Nincs valami jó ötleted? Ó, dehogy nem, majd csinálok neked a hálóból a spinetet. Hogy jó lesz neked. Rendben, elég várom. Ó, már én is várom. Már látok is a hálómba burkol, a hálószárnyakkal. Gyere csak, gyere! Fúj, mi ez a ragadós izé? Fúj, de pusztustalan. Jaj, nem mocorog már annyit, ezzel fogom fölrakni a hálószárnyait. Jó, de először engedj el! Segítség! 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 Segítség!
letépett 2 levelet, és aprólékosan a lábaihoz rögzítette őket. Kész vagyok. Nél barátom, gyere gyorsan! Sietek! Elkészültem. Tanulja ezt el az évszázad repülésének, egy perséges lebegésnek. Sikerülhet neki ez a remek terv? Nem. Fog végre repülni Lambinusz, vagy megint kudarcba viszi a zseniális ötlete? Nézd, Lambinusz, én a te helyedben nem próbálnám meg olyan magasról, soha nem lehet tudni. Jaj, ne beszélj ostobaságokat. Mindent kiszámítottam. Még azt is tudom, hogy hol fogok landolni. Vigyázzat! Indulok! Au! Már megint nem sikerült! Au, de fáj! Au! Na most, ki a hibás, Lambinusz? Neil, most nem erre van szüksége. Gyere, Lambinusz! Pillangok, mit kéne tennem? Hogy szerezhetnék olyan szárnyat, mint amilyen nektek van? Olyan jó lenne. Hát tudod, szerintem már biztos vagy abban, hogy mit kéne tenned. Tudod, hogy mit mond a könyv? Igen, de az olyan nehéz. Ti hogy csináltátok a bebábozódást? Hát, velem úgy történt, hogy csak úgy elhittem, hogy ez van, és alig vártam már, hogy megtörténjen. Elhittem, hogy ez jó nekem. Én ismertem olyan kis pillanatot nyúlra. Sokat kirúgottak, és sokszor belefáradtak, de végül hallgattak a könyvet, és csodálatosan megváltozott a életük. Akkor azt mondtam, én is szeretném azt a csodát. Nekem pedig fel kellett ismernem azt, hogy ez nem fog a saját erőmből menni. Hernyó feletti képességre van ehhez szükség. És tudod, a könyv is ír róla, hogy a teremtő tud adni, hogyha te is szeretnéd. Így van, Lambinusz. Hallgass a könyvet, tedd meg, amit kér tőled, és belőled is pillangó lesz. Lambinusz lehajtott fejjel távozott, és nagyon elgondolkozott. Talán mégsem vagyok okosabb, hiszen már mindent megpróbáltam. Elmentem Herkuleshez, de ő nem tudott segíteni. Aztán a tarantula pedig nem is akar segíteni, sőt, az életemre tört. És ez a hang, a kínló, csak butaságokra biztatott. Hogy menjek a saját felemben. Mit kellett volna tennem? Vagy mit kellene tennem? Hogyan válhatnék pillangóvá? Vagy inkább ne is váljak hozzá, de olyan jó lenne pillangónak lenni. Hiába gondolkodtam, hiába dolgoztam a terveimen. Talán a könyvnek van igaza. Bebubózom, és lesz, ami lesz. A könyvnek igaza kell, hogy legyen. A sok gondolkodás és próbálkozás után Lambinusz végre bebábozódott. Elhitte, hogy a könyvek könyvének igaza van, hogy csak úgy válhat csodálatos pillangóvá, hogyha követi a teremtő szavát. Vajon mennyi ideig lesz bekopózva? Vajon milyen szárnyai lesznek? És hogyan folytatódik a történet? Sziasztok!
Teremtő nagyon szeret engem. Lövellozottam, és most kikeltem. Nézd a szájaim, mennyi szín és forma. Valóban nagyon szépek, és milyen erősek. Igen. Annyira tetszenek. A Teremtő új nevet is adott nekem. Lambinusznak már vége. Mostantól Napsugárnak hívnak. Ugye, hogy nem is volt olyan nehéz napsugár? Nem, sőt, nagyon gyors volt. Szinte pillanatok alatt villagóvá váltam. A Teremtő nem váltott meg. Hála neki, és most már repülni is tud. Igen, És tudod, hogy miről beszél még a könyv? nem tudom. Tudod, a Teremtő azért adta ezt a könyvet nekünk, mert szeretne téged bátorítani, szeretne téged bíztatni, és minden nap kapcsolatban lenni veled. Jaj, de jó, köszönöm Teremtő, hogy adtad nekem ezt a könyvet, és hogy olvashatom. Szia, Miel! Szia! Lambinus! Te vagy az? És belőled mi van? Ó, de gyönyörű szárnyaid vannak. Bebábozottam, és most kikeltem. És képzeld, az a legcsodálatosabb az egészben, hogy szabad vagyok. Nem kell többé vonszolnom magam a földön. És képzeld, a Teremtő új nevet is adott nekem. Tényleg? Lambinusznak már vége. Napsugárnak hívnak. De erre magamtól nem jöttem volna rá, hiszen mennyi mindent megpróbáltam. Nem mindig kudarcot vallottam. És ti mindig mondtátok, hogy rossz úton járok, de nem is hallgattam rátok. Lehet, hogy meg is bántottalak titeket. Hát, nem mindig beszéltél velük szépen. Bocsáss meg, Miel. Semmi baj, Lambinus, megbocsájtok. És ti pillangok, veletek sem viselkedtem túl szépen. Bocsánat. Semmi baj, kedves Hanna. Lehet, hogy másokat is megbántottam. El kéne mennem, bocsánat kérni tőlük. Hát akkor menjünk. Sziasztok! Szia! Hát te ki vagy? Napsugárnak hívnak. A régi nevem csak Lambinusz. Lambinus. Milyen szárnyakat sikerült valakivel szerkesztetnek? Ki csináltál? Ezek a saját személyim. Bebábozottam, és most pillangóképítőt kikeltem. Ezt nem gondoltam volna. És visszajöttem, hogy bocsánatot kérlek tőle. Ezt se gondoltam. Nem viselkedtem túl szépen. Lenéztelek. Na, ezt gondoltam. Azt is gondoltam, hogy az ötletet teljesen hiába való volt. Hiába dolgoztunk pic-piccel a te szárnyaidon. És Pic-Pic, tőled is bocsánatot szeretnék kérni. Veled sem viselkedtem túl szépen. Az már igaz, de megbocsájtok. Hát, felejtsük el. Én is megbocsátom. Felejtsük el. Csipetnyi irítséggel néztem, hogy szabadon és boldogan elrepül. Bárcsak lepkék lehetnénk, gondolták. Villagóvá csak egy módon lehet a hernyó. Lambinus is belátta végül, hogy így van. Aztán új életet kapott. Ahhoz, hogy mi, Isten gyermekeink, keresztények legyünk, többre van szükség, mint saját erőfeszítéseinkre és jó cselekedeteinkre. Önmagunk mélyén új életet kell kapnunk, melyet csak Isten adhat meg nekünk. Ehhez hinnünk kell a megváltó Jézus Krisztusban, és befogadni őt az életünkbe.